szintén nagyon fontos. Pedagógusoknak és a diákoknak szóló programsorozatra került sor a Borsodabaúj Zemplén megyei Esélyek háza előadóinak közreműködésével. A fiataloknak az esélyegyenlőség és előítélet, valamint a konfliktuskezelés témakörében tartottak foglalkozást. A kollégiumi nevelők pedig a második esélytípusú pedagógiai munka és az alul teljesítő tehetségek segítése témakörében szerezhettek több ismeretet. A kollégiumunkban a hátrányos helyzetű tanulók száma évről évre egyre magasabb. A kollégáim természetesen tisztában vannak azzal, hogy hogyan tudják ezeket a helyzeteket kezelni, de a mai előadónktól olyan hasznos információkat és tanácsokat kaphattunk, hogy egy másfajta szemszögből is megvilágítsuk ezeket a problémákat. A program második felében Bihari Sándorné, az 5. István közgazdasági szakközépiskola tanára, a tehetségpont koordinátora tartja az előadását, alul teljesítő tehetséges diákok segítéséről lesz szó. Tulajdonképpen az alulteljesítő tehetségek segítése is, én vallom azt, hogy a tanulási folyamatban kezdődik. Tehát már többször elmondtam, hogy a diákok nem tudnak tanulni. Kellene őket segíteni abban, hogy a tanulási folyamatot egy kicsit máshogy kezdjék el, máshogy vigyék végig, mint ahogy azt megszokták, és a mai előadásom is tulajdonképpen erről szól. Vendégelőadóként Alsó Zsolt Száról Cikrai Adrián beszélt azokról a fiatal felnőttekről, akik a hagyományos közoktatásból kikerültek, de második esélyként újra lehetőséget kapnak az érettségi megszerzésére. Tulajdonképpen a diákok olyan közösségekből, olyan iskolai rendszerből jönnek, ahol nagyon kevés pozitív csatolást kaptak eddig, megfélemlítésben, tulajdonképpen megalázottságban volt eddig részük, és azt gondolom, hogy ezeket érdemes és kell is, hogy feloldjuk, és ennek az egyik része az, hogyha én ezt személyesen négy szem közt nem a tanítási órán intézem el egy-egy diákkal. A fiataloknak Vrazla Viktória, a Borsodabaúj Zemplén megyei esélyegyenlőségi iroda munkatársa beszélt az előítéletről és hátrányos megkülönböztetésről. Hátrányos megkülönböztetésnek nagyon sok formája megnyilvánul, és sajnos nagyon nagy szükség van ezekre az órákra, hiszen minthogyha fogyatékos vagy ha roma tanulókkal találkozik egy gyerek, akkor általában nem szoktuk elfogadni. Tehát nem azt tapasztalom, hogy segítenek neki, hogy pozitívan állnak hozzá, hanem azt tapasztalom, hogy lenézik, hogy csúfolják őt. Tehát ezért is nagyon lényeges, hogy ilyen órákat tartsunk, mert minden kisebb kortól, mert az órás kortól kezdve meg kell ismerni a sérült vagy akár roma társainkat, hogy aztán elfogadhassuk őket, mert itt a kulcsfontosság a hangsúlyozom van, hogy megismerjük őket. Szerintem minden emberben benne van egy kis előítélet, mindenképpen, de szerintem jobban teszi az ember, ha nem első látásra ítéli meg a másik embert, hanem sokkal jobban és közelebbről megismeri. Ezért tartjuk ma ezt a foglalkozást a diákoknak, hogy minél közelebb kerüljenek egymáshoz, és minél jobban megtanulják, hogy nem első látásra kell a másik embert megítélni. Az első benyomás valamilyen szinten mégis mindig döntő, és utána, amikor megismerjük az embereket, gyakran, sőt, nagyon sok esetben változik meg a véleményünk, és utána, hát, vagy pozitív, vagy negatív irányban. A konfliktus kezelő készség fejlesztésével kapcsolatban Vitányi Simonetta tartott interaktív előadást.